kettő perces felszólalása jelentkezett a Mi Hazánk képviselő csoportjából Dózs Dávid képviselő úr, parancsolja. Tisztelt elnök úr, köszönöm szépen a szót, tisztelt ház, tisztelt államtitkár úr. Hát így kezdődött valahogy Nyugat-Európában is. Meg kell nézni, hogy a gazdasági növekedésre hivatkozva feláldozták bizonyos országok a saját nemzetüket, hiszen nézzük meg Svédországot, nézzük meg Franciaországnak a no-go zónáit, nézzük meg, hogy Berlinben a leggyakoribb fiú név a Mohamed, nézzük meg az Egyesült Királyságokat, ahol először London, aztán maga az Egyesült Királyság is elveszett, hiszen egy idegen nemzetiségű ember vezeti azt. Nem csak a bérek alacsonyak viszont, amivel távol tudják tartani a hazatelepülő magyarokat, hanem az a hozzáadott érték is, amivel esetleg meg lehetne szólítani a magyar munkavállalókat, hiszen senki nem szeretne egy félfeudális korba visszalépni a 21. századba, akkor, amikor az internet, a mesterséges intelligencia, az innováció korát kéne, hogy éljük, akkor önök autóipari összeszerelő üzemekbe próbálják meg toborozni, természetesen a külföldi munkaerőt a 3.-4. világbeli országokból. Kereskedelmi rádióban foglalkoztak a témával, ahol a műsorvezetők sarokba szorították a szakértőt, miszerint ha nem is keresnek többet ezek a migránsok, akiket önök szervezete idehoznak, de a juttatások által mégis a reál értékük az lényegesen meghaladja a magyar munkavállalókét, arról már nem is beszélve, hogy adózási szempontból, tehát a költségvetés terhére hozzák ide ezeket a munkavállalókat, hiszen ők jobbára az itt keresett pénzt azt hazaküldik a 3.-4. világba. Nem itt költik el, tehát ezáltal a magyar költségvetésnek is jelentős kárt okoznak. És a nemzeti konzultáció kormánya nem igazán értjük, hogy miért nem erről kérdezi meg a magyar embereket. Miért nem erről kérik ki a magyar emberek véleményét, hogy szeretnének-e a magyar emberek 3.-4. világból érkezett munkavállalók tömegeivel együtt élni Magyarországon. Milyen egészségügyi, kulturális és egyéb kockázatai vannak ennek. Lejárt az időm, köszönöm szépen a szót. Köszönöm szépen, képviselő úr.